A városban élt bíró, ügyvéd, egyetemi tanár, akadémikus, jogtudós Grossmit Béni halálának 80. évfordulója okán emlékülést szerveztek Visegrádon a Mátyás Király Múzeum lovagtermében. Az esemény fővédnöke Trócsányi László igazságügyminiszter, védnöke pedig Félegyházi András polgármester volt. Az emlékülés kezdeményezője, Visegrád alpolgármestere, Kucsera Tamás Gergely, címzetes egyetemi tanár, köszöntőjében Márai Sándort idézve mutatta be Grossmit Bénit. Azt tartották róla, hogy az eredeti koponyákban gazdag magyar századvég egyik legkülönlegesebb észjárású embere. Nevét egyszerre emlegették a század magyar zsenieinek tündöklő nevével. Az ítélet megvesztegethetetlen bátorsága és meghatározás készségének spontán bősége hallgatóiban és kortársaiban a zseni képzetét keltették. Különös tanár volt, nem sokat törődött tanítványai buzgalmával, gyűlölte a magolókat, s hamarabb és szívesebben átbocsátott a vizsgán egy értelmes ember, ha nem is tudott választ adni vizsgakérdésre, mint egy piflázó jelöltet, aki adartat étel, mint a vízfolyás. Óriási testével nehézkesen eltelepesedett a dobogón, mint egy ráfeküdt az asztalra, s fél oldalt dőlve, kényelmesen és rendíthetetlen nyugalommal, néha órákon át szótlanul hallgatta a vergődő és izzadó jogászt. Nem szól a tárgyhoz, de úgy látom intelligens, mondotta, néha révedezve. Magyar jogászok ezrei hallgatták, s aki egyszer rájött az ízére különös észjárásnak, nehezen szabadult hatásáról. Nem lehetett tudni, hova kapcsolódik, és hol áll, ha egyszer megragadott egy problémakört. Kifejezés módja, iránya is csak az övé volt. Bonyolult, sűrű mondatai, egyik hallgatója butaütéses, érvágásra szoruló körmondatait kifogásolta. Tisztelt hölgyeim és uraim! Előadásom Grossmit és Visegrád arra vonatkozna, hogy Grossmit Bénit, mint embert bemutassa. Ritkán szoktam hosszú idézeteket belefoglalni előadásaimba, de azt gondolom, hogy miért tegyen az ember máshogy, ha egyszer egy zseni zseniálisan leírta a zsenit. Az előbbi írás részlet, előbbi szövegrészlet Márai Sándor, az unokaöcs, egy Polgár vallomásai című írásából származik. Kucsera Tamás Gergely elmondta, a jogtudós több évtizeden keresztül élt Visegrádon, ahonnan bejárt Budapestre dolgozni, ha kellett, de otthonában nyugodt, csöndes környezetben tudott alkotni. Gyakran lejárt a Dunára fürödni az akadémikus, aki nem mellesleg a hazai hosszú távúszás egyik első alakja is volt. Az emlékülés folytatásában Vízkeleti Marian igazságügyi kapcsolatokért felelős államtitkár köszöntötte a megjelenteket. Nem kevés büszkeséggel mondhatom, hogy Grossmit Béni munkásságát kicsit az igazságügyi minisztérium is magáénak tekinti, hiszen pályakezdő jogászként az igazságügyi minisztérium tisztviselőjeként kezdte hivatását, amelyet később bíróként, ügyvédként, végül tanárként folytatott és teljesített ki. Grossmit Béni egész életműve, egyénisége, a polgári eszmékhez való természetes kapcsolódást példázza. Az emlékülés első plenáris előadását Vékás Lajos, a Magyar Tudományos Akadémia alelnöke tartotta, Frank Ignác és a Történeti Jogi Iskola a Magyar Magánjog Tudományban címmel. Ha a Grossmit előtti korszak magyar magánjogtudománynak egyetlen szerzőben és egyetlen művel kívánni reprezentatív módon képviseltetik, akkor mindenképpen Frank Ignácot és az ő Magnum opuszát kell kiemelni. Főművét, a közigazság törvénye magyaromban című munkát
joggal tekinthetjük a feudális magyar magánjog hiteles, átfogó feldolgozását. Kecskés László, a Magyar Tudományos Akadémia levelező tagja, Grosschmidt életművéről szóló előadásában elmondta, hogy a jogtudós fő területe az öröklési jog volt. Azt vallotta, hogy a jogászat nem mesterség, hanem művelődés. Tudósként nagyon bensőségesen volt. Tudós nem hagyta magát eltántorítani tudományos munka értékeitől, böcsületétől. Valahol, amikor fel akarták kérni egy megbízással valamilyen külön munka elvégzésére, azzal utasította vissza, hogy a tudós az nem olyan, mint a madárka, hogy morzsákkal befolyásolni lehessen az irányát, a tudós olyan, mint a kőszikla, aki saját súlya folytán változtat helyet. Harmati Attila, Széchenyi díjas magyar jogtudós, egyetemi tanár, a Magyar Tudományos Akadémia rendes tagja, aki egy ideig az MTA főtitkár helyettese, majd alelnöke is volt, a Hazai Magánjog Grosschmidttól napjainkig címmel tartott előadást. Beszél azokról a rendkívüli eseményekről, amelyeket a magánjogászoknak is követniük kellett az 1800-as évek végétől az első világháborúig, majd a gazdasági világválság, a második világháború, a kommunizmus, a szövetkezetek létrehozása és az olajárrobbanás éveiben. Érdemes ennek az időszaknak a bírósági határozatait, a közéleteket olvasni. Az egyik jogeset, amit véletlen büntetőügyek között találtam. Adva van egy mérnök, aki nagyon tehetséges. Nem csak műszakban szervez, kiválóan mindenfélét megszervez, társasházakat épít, iskolát épít, helyi tanástól elismerést kap, de olyasmiket csinál, ami nem fér bele abba a rendszerbe, lecsukják. És akkor, nem tudom, az nem derül ki a BH-ból, hogy mi volt mögöttem, a legfelsőbb bíróság magához vonja az ügyet, törvényességi óvást valaki előterjesztett, megnézik, és azt mondják, hogy hát ez az ember csak dicséret, érdemel, közé dolgozik, iskolát épít, mindenki meg van elégedve vele. Megváltoztatjuk, felfüggesztett börtönbüntetést. Ez a rendszer. Végül Kis György, a Magyar Tudományos Akadémia levelező tagja, dékán, egyetemi tanár, munkajogász, magánjogi előadások, közjogi elemekkel, jogszabálytan a magyar jogalkotóknak címmel, Grosschmidt Béniről, mint közjogászról beszélt a hallgatóságnak. Az első fogalom, amelyet részletesen elemez, a jog, a jogi főhatalom, és nagyon-nagyon érdekes mondat, hogy a jog tulajdonképpen ebben a kontextusban az egyéni önkének valamilyen módon történő korlátozása. És itt megint Franki Lászlá hivatkozik, aki azt írja, hogy törvény töri az önként. Ugyanakkor még a kérdőben előjön megint a helyes jog, az igazságosság, és az, hogy a jognak bizonyos esetekben önmaga felé is mértéktartást kell tanúsítania, nem kell feltétlenül mindent szabályozni. A rendezvény társszervezője Kocsis Miklós, habilitált egyetemi docens és Félegyházi András Visegrád polgármestere zárszavával zárult az emlékülés. Emlékezzünk meg arról, hogy a Grosschmidt család nemes család volt, és a nemességet itt mindenképpen szellemi arisztokráciaként értékelhetjük és értelmezhetjük, amely értékrend ma a polgári értékrendben testesül meg véleményem és tapasztalatom szerint. Tehát ma, amikor nem emlékszünk meg és nem tartjuk nyilván és számon a születési előjogokat,
azokat a, tulajdonképpen a 20. századi történelem, akiknek ilyenik volt, megtanította szerénynek lenni, nekünk viszont meg kell tanulnunk fölismerni és tisztelni a szellemi arisztokráciát. Ez mindenképpen feladatunk, mert hogyha formálisan nem is, de a mindennapjainkban, a mindennapi életünkben mindenképpen fontos értékek jelennek meg ezáltal, és nem sikadhatnak el.